Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szeretettel köszöntök mindenkit Jóel próféta könyvének 4. fejezetéből a következő ige szakasszal. Induljanak, vonuljanak a népek Jósáfát völgyébe, mert ott tartok ítéletet minden szomszédos nép fölött. Eresszétek rá a sarlót, mert megérett az aratnivaló. Gyertek, tapossatok, mert tele van a taposókád. Csordultig vannak a sajtók, mert nagy a gonoszságuk. Petőfi így ír Ítélet című versében. Két nemzet lesz a föld ekkor, s ez szembe fog állni. A jók s a gonoszak, mely eddig veszte örökké, győzni fog itt a jó. De legelső nagy diadalma vértengerbe kerül. Mindegy, ez lesz az ítélet, melyet ígért Isten próféták ajkai által, ez lesz az ítélet, és ezután kezdődik az élet, az örök üdvösség, és érette a mennybe röpülnünk nem lesz szükség, mert a menny fog a földre szállni. Az Úr ítéletét az aratás és a szüret képe szemlélteti Jóelnél. Amint megérik aratásra a vetés és taposásra a szőlő, úgy érett meg ítéletre minden ember. A sarló és a taposókád igaz, hogy megsemmisíti a gabonát és a szőlőt, de valami új kezdetét is adja. A sarló elválasztja a szárat attól, amibe eddig kapaszkodott, hogy a kalászból majd kinyerhessék a magokat, amelyekből lisztet őrölve kenyér lesz. A taposókádban teljesen összeroncsolódnak a szőlőszemek, de csak így indulhat meg majd jól az erjedés, hogy aztán értő kezek között bor váljon belőle. A régiből teljesen új lesz, az ítélet után üdvösség és új élet. A sarlótól és a taposókádtól a kenyérig és a borig, ami az úrvacsorakor az oltára is kerül, hosszú út vezet. A sarló élét és a taposókát kemény falát, az ítéletet mi nem tudnánk elviselni. Krisztus viselte ezt helyettünk. Ő lett kenyérré és borrá. Azért, hogy nekünk új életünk és üdvösségünk legyen. És ez nem egy kis kapu vagy kibúvó az ítélet alól, hanem ajándék. Ajándék, mert az Úr életet akar és nem pusztulást. Ezt mutatta meg nekünk a kereszten és a feltámadásban. Ajándék, hogy a bűneinket, vagy ahogyan Jóel fogalmaz, és nem mindig szeretjük így hallani, a gonoszságunkat elvette, magára vette, hogy ne kelljen rettegnünk, amikor jön az ítélet napja, az Úr napja. Ajándékot kaptunk, új életet és üdvösséget a kenyérben és a borban, Krisztus testében és vérében. Így fogadjuk ezt megváltunktól. Amen.